Gondolkodtatok már azon, hogy különböző sportágakban kik az abszolút numero uno? Nézzük meg! Elhoztam nektek a Non-Stop, az angol nyelvű videóját, remélhetőleg érteni is fogjátok. Ha nem tudsz angolul, akkor szerintem lassan már csak azért muszáj megtanulod angolul, hogy a Reakció csatornán ne kelljen benyomnom a feliratokat. Today, it's the highest praise. Ronaldo vagy Messi? And there are not many GOATs out there. Who's the greatest of all time is A videó végén elmondom, hogy szerintem Ronaldo vagy Messi. popular debate in many barbershops, school halls, office spaces, and TV panels. And without further ado, here's our take on sports greatest. Football, Leo Messi. Nem, a videó végén akartam, nem áll. Jó, nem mondok rá semmit. Elmondod úgy, hogy nem nézel focit? Persze, azok a legjobb vélemények. For all Cristiano Ronaldo fans out there, please realize that Hozzáteszem, igen, még mert szana szétszednek majd a YouTube videó alatt is. Nem szoktam rendszeresen focit nézni, nem vagyok nagy focista. A válogatott meccseket nagyon szeretem nézni, de az, hogy én elmondjam, hogy Ronaldo vagy Messi, valószínűleg az égvilágon semmi normális információt nem fog tükrözni. definitely in this conversation because he sustained greatness for 17 years and counting. If you wanted to make a case for Cristiano, you could, because he has won gold with Portugal and is superior to Messi in certain aspects of the game. The most obvious example is aerial play, simply because he is taller and has supreme athleticism. Ronaldo's sprints without the ball are also unmatched in football, and his dedication to the sport is second to none. All that being said, I'd still give a slight nod to Messi. 2 years younger, ever since he stepped onto the scene in 2005, even though he was clearly the best player on the pitch. Basketball, Jordan. Ezen is egyetértek. Én régen kosaraztam, szerettem is kosarazni, de szerintem Jordan nem lehet leszedni onnan a top 1-ről. Szerintem. Csinálsz úgy egy listát, hogy számok alapján, csinálsz úgy egy listát, hogy népszerűség alapján. GOAT of basketball. Some people will say it's LeBron, some will say it's Kareem, while others will put Bill Russell in the front because he has the most rings. Jordan was equally good offensively and defensively. He was an athletic demigod, but still extremely fundamentally sound. He had the handles, he had the shooting touch, and could stay in the air longer than anybody. Én soha nem láttam Michael Jordant játszani egyébként így élőbe tévén, szóval mindig csak így hallottam róla, hogy Michael Jordan. Inkább lehet az amerikaiaknak volt egy ilyen nagyon nagy éra, vagy nem tudom, hogy Európában mennyire pörög a kosárlabda amúgy, most nem azt mondom, hogy nem pörög, de hogy mennyire tud olyan szinten pörögni, mint mondjuk ami Amerikában van. Larger than life charisma and a huge impact on the sport globe. Jesus, mennyi ember. Like President Obama said when he gave MJ the Presidential Medal of Freedom, there is a reason why they call somebody the Michael Jordan of their profession, if they are the best at what they do. Hockey, Wayne Gretzky. A sport az, srácok, amiben, hogy top 1 vagy, azt nem tudja elvenni tőled senki. De azt nem tudja senki se vitatni, hogyha például úszásba Milák Kristóf elsőnek ért célba, azzal nem lehet vitatkozni. Ott az időeredmény, annál az időre megy, az egy fix döntőpont. What Lionel Messi is in football, Wayne Gretzky is in hockey. Na ez az, ami nálam aztán a hoki, az soha életemben egy meccset nem láttam, a szabályokat se tudom, életemben nem jéghokiztam. Írjál le nekem egy hockey player nevet. And has more goals, assists, and hat tricks than any other player. He won 4 Stanley Cups as a member of the Edmonton Oilers. Boxing, Muhammad Ali. Jó, hát ez egyértelmű. Prime Mike Tyson needed just one... Már mondjuk azért Mike Tyson, de azt hiszem Mike Tyson is egy interjúban azt mondta, hogy Ali a top. Punch to send you to sleep. And even Ali himself admitted he would probably knock him out. Heavyweight greats like Lewis, Klitschko, or Tyson Klitschko is van. Fury all have a significant height and reach advantage over Ali, and it would be tough for him to beat them. Floyd Mayweather has the undefeated record going for him in the GOAT conversation. MMA, John Jones. Now, in the MMA, unlike other sports on the list. McGregor, srácok, McGregornak van a lehető legnagyobb elérése így a UFC-n belül. Nagyon régóta nem aktív, meg már nagyon nem arról szól neki szerintem az élete, hogy visszatérjen meg bármi. De igen, a Khabib, oké, ő meg top 1 számok alapján, persze, meg verhetetlen. We had Fedor Emelianenko, the Russian heavyweight who has been undefeated for 10 years in Pride and is an absolute legend of the sport. Then came Georges St-Pierre, who did get beaten only twice in his career, avenged both his losses McGregor egy puttó ember. and has ruled the welterweight
welterweight division for almost a decade. And then 4 years after his retirement, he captured the gold in middleweight as well. GSP had an incredible fighting IQ and was extremely well versed in all aspects of MMA. Hát, ez megosztó. Joe Montana versus Tom Brady debate is similar to LeBron versus MJ. Legend of the Past. Ez megint egy olyan sport, ami nekem világéletemben kimaradt. Most volt nemrég egy Mr. Beast videóban is. And recency on his side. However, Brady also has 6 rings. Srácok, követitek az ilyen amerikai focit? Például a Super Bowl. Super Bowl szoktatok nézni? Shit, kb. Senki. Even though he played in the best organization, with the best coach, and some all-time great teammates. Baseball. Baseball. Nagyon sok ilyen amerikai sport van. Nevezd meg nekem egy baseball játékost, ha nem tudsz egyet se, írj egy egyest a chatbe. LeBron James, Michael Jordan. Rácok, nem áll. Or Bill Russell in basketball. Their birth certificate is held against them in the GOAT conversation. Yes, Pele scored 700 plus goals, but he did it against low-level clubs 50 years ago, against people who had regular jobs. The same is true for Bill Russell and his 11 NBA rings. However, when it comes to baseball, Babe Ruth is still considered the greatest, even though there are not many people alive today who have seen him play. Tennis. Roger Federer. Az, hogy a Federer szerintem én is őt mondanám. Az a bajom, hogy a tenisz pontra játsszák, igen, tudom. Próbálok úgy fogalmazni, hogy ne szedjetek szét a komment szekcióba, de a teniszt nem lehet olyan pontosan mérni, mint mondjuk az úszást. De a tenisznél, ahol bíró van, tudom, hogy fair a bíró, tudom, hogy figyelnek rá, hogy fair legyen a meccs. Előfordulhat olyan eredmény, ami valami miatt kicsit elcsúszik. Írj egy egyest a chatba, hogyha egyetértesz ezzel. Nagyon jó sport a tenisz, imádom, úristen, meg Federer is. Szerintem én is a Federert mondtam volna. Tennis. Every GOAT debate revolves around the big three: Federer, Nadal, and Djokovic. There have been great champions before, but nobody has held the same dominance. Jó, de minden sportban? Ne, miért? Futásban miért? Van egy időeredmény, puff, ennyit futottál be, ott a célfotó, nem tudsz azzal vitatkozni. The three have monopolized the Grand Slams, and since 2003, when Federer won his first, they have won 55 out of the last 66 majors, which is mesmerizing. Nadal is without a doubt the king of clay, winning 12 Roland Garros titles, which is a record for a single Grand Slam tournament. Mennyi pénz kell egy profi tenisz karrierhez? And has 19 overall slams. Djokovic has 17 major titles, and Federer has 20, and that's why he is still the GOAT. Roger played probably the most beautiful tennis ever, and when he was at his peak, he was in a class of his own. Still, Fed is likely at the very sunset of his career. And Nadal and Djokovic have all the... A Nadal meg egy ilyen állat. A Federer az szerintem gyönyörűen játszik, a Nadal meg egy mint aki 6 rakétát megevett volna reggelire. Tools to surpass him in the coming years, collect more slams, and dethrone him from the GOAT status. Golf. Tiger Woods. Golf also has a 2-person debate for the greatest of all time. Tiger Woods and Jack Nicklaus. Nicklaus definitely gets the nod at the majors, where he's the Próbáltatok vala a golfot? Ki akarom próbálni a golfot? Nyugalmas sport a golf? all-time leader with 18 wins. Also, he came in second additional 19 times and had a record 56 top Futáshoz képest nem unalmas. Egyetértek. 5 finishes. With 15 major titles, Tiger is 3 short of Jack's 18. On the other hand, Tiger is the all-time leader with... Ha lesz egy gyereketek... Mi kérdés? Ha lesz egy gyereketek egyszer, milyen sportba iratnátok be? De sok foci van, meg kokárdból ilyen sok van. Pankráció. Amit szeretne, vagy úszás. Én úszni mindenképp elküldeném. Próbálja ki a teniszt. Menjen teniszezni. Tetszik, ott marad. Nem tetszik, menjenek kosarazni. Akkor menjenek focizni. Third with 73 PGA victories. So the clincher comes down to context and dominance over the sport of golf. And that's why we chose Tiger as the GOAT. When Tiger was at his best, he played golf better than it's ever been played before. Képzeld el, belelövi oda a közönségbe. His 15 strokes margin of victory at the 2000 US Open. Amint mondtam a videó elején, a videó végén elmondom nektek én is azt, hogy szerintem Ronaldo vagy Messi. Először is iratkozzatok fel a reakció csatornára, nyomjatok egy lájkot. Az a helyzet, srácok, hogy véleményem szerint a Twitch nézőknek elmondom, hello!